A birtokról, s vagyonról is, mint minden egyébről, elágozik az értelem, s az tulajdonképp a szenvedelmek és érzések számtalan ellenkezési és árnyékozási miatt mindeddig nálunk, sőt, másutt is sokak előtt homályban dereng. Az egyetértő legszámos kétfeledkezet az, melynek egy része az aranyat s pénzt véli, másika a földet s fekvő jószágot tartja birtoknak, vagyonnak. Véleményem szerint pedig se kincs, se mező nem az, hanem azok haszonvehetősége. Mit bírt Robinson szigetén aranyában, s vajon mit ér kiterjedt határa, erdeje és sivatagja némely magyarnak? A pénznek csak úgy van értékes becse, ha azért az élet számos javait magunknak meg is szerezhetjük, mint nem különben a földnek csak úgy, ha a számunkra az élet számos javait megtermi. S így az a birtokos, s vagyonos, ki magának, s övéinek az élet számos javait mindenkor, s mindenütt bizonyosan megszerezheti. S birtoka és vagyona, nagysága vagy kicsinsége azon arányban áll, melyben ő az élet több vagy kevesebb javait magának megszerezni képes mindenkor, s mindenütt. Szegény pedig az, ki csak ritkán, s nem mindenütt, s nem bizonyosan juthat az élet javaihoz, és szegénysége annál nagyobb, mennél bizonytalanabb a lehetőség élte szükségeit kipótlani. Az ideális vagyon, mint példának okán oly tőkepénz, melyet se le nem tesznek, se kamatját nem fizetik, vagy oly erdő, vagy mocsár, mely jövedelmet nem hoz, nem egyéb álomnál, s haszna se nagyobb, mert se kenyeret az éhesnek, se ruhát a meztelennek nem nyújt, s mennél bizonytalanabb a tőke vagy kamat fizetése, vagy a jövedelem, annál inkább a képzelethez s füsthöz hasonlítható a birtok, a vagyon. Ha 100 esztendő alatt fizetik vissza pénzemet, vagy annak kamatját, nekem semmim sincs, s nem is lesz soha. Ha 20 esztendő alatt, akkor tán lesz valamim, tán nem, mert ki tudja, hogy még akkor élek-e. És így folytatva. A pénznek, földnek, és minden egyébnek csak úgy van lehetőleg nagyobb haszna, egyiket s másikat minden pillanatban arra fordíthatom, amire tetszik. Mennél szaporábban juthatok pénzemhez vagy földemhez, s mennél rövidebb idő alatt cserélhetem az elsőt a másikért, s viszont, vagy egyik s másikat egyéb életjavakért, annál többet ér nekem 100 vagy millió forintom, 10 vagy 100 000 hold földem, s viszont minden becsem meg is szűnhet, mert az érték szorosan a pillanathoz van kötve. A szomjas embernek friss ital, fáradtnak ágy, fázónak tűz, tengeren küzdőnek part, félénknek bástya vagy domboldal annak idején többet ér, mint a világ minden egyéb kincse. És azért látunk sokszor vagyonos embert kevés birtokkal, és úgy szólván igen szegényt iszonyú vagyonnal, mert vajmi sok életjavokat termeszthet ki csekély vagyon helyes körülmények közt, s krűzus kincse sem elegendő még szükség kielégítésére is, ha azzal bátran s tetszésünk szerint nem élhetünk.